664. Az mennyi? 262? Sire. Halló. Csókolom, az Árpi ott hol van? Milyen Árpi? Árpi. Itt nem lakik ilyen. Azt mondja, van szalonája eladó. Mondom, itt nem lakik semmilyen Árpi. Nem 464-262? De igen, de kit hívott ezen a számon? Árpi, az volt ott lakik. Kicsoda? Árpi. Itt nem lakik Árpi. Pedig kajakra ilyet szólt, hogy... Tessék? Kajakra ilyet szólt, van szalonája, olcsója. Nincs szalonna, sincs. Disznó se volt már vagy 5 éve. Árpi se lakik itt, nem Arról is. Nincsen sajnos. Hát hurkája nincs magának eladó, vagy valami hasonló Mondtál, húsfél. jó ember, hát disznóm se volt már vagy 5 éve. Semmi húsfélér nincs. Semmi húsféle. Csak kenyér, vagy száraz is jó, csak nincs mit enni. Nem tudok semmit magának. Rokkant nyugdíjas vagyok, nekem sincs semmi. Száraz paradicsom, akármi jó, vagy csak valami ételt tegyek a szám elé. Milyen száraz paradicsomot, vagy mit adjak magának? Jó lesz, ha rohadt is, csak legyen valami a gyerekek száj előtt. Most maga hol van maga? Nincs mit ennünk. Hol van maga? Miskolcon lakom. Hát de én meg ongán vagyok ezzel a számon, tudja? 8 kilométer, mi az testvérek között? Hát 8 kilométer, ez sok. Hát most hogy vagy, hogy... Egy dalag is elszaladok magáért. Csak mondja meg, jó ember, kedves, hogy hol találkoztam. Én már ott is vagyok, repülök. De figyeljen már, hát mondom, nem tudok semmit magának különösebben, hát... Egy Szárított eukaliptuszba. karaj kenyeret tudok adni, de hát az semmi, hát azzal mire megy? Azért nem érdemes ide kijönni. Hát bazd meg, de csóró vagy, he. Hát csóró vagyok, mit csináljak? Hát Hát én nincs is csóró kaját? vagyok. Nem tudok mit csinálni. Hát azt adhattál, bazd meg. De miből, jó ember? Hát Ilyen farok vagy, he, de vagy kaját? Hát nézd már, hát egyszer nincsen nekem se, bazd meg, hát mit adjak? Hát zsíros kenyeret ettem ma is délbe. Hát tépd le a farkat, bazd meg. Már hát nincsen, hidd el már. Hát megkenjük, he. Hát mivel kened meg? Kifejjük a zsítot mellettből, úgy, semmi. Melyedbe kicsavarunk akármit, he. Jó. Na, van még valami? Aha. Mondjad akkor. Letépjük a töködet, azt jó szurkának, he. Jó. Adja meg keveset, he. Na jó, felejts el. Cső, cső.